Sós Kálmán kárpátaljai magyar kutató, tudós, tanár, politikus volt. Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy annól Sós Kálmán oktató volt az Ungvári Nemzeti Egyetemen, később kollégám a kárpátaljai magyar főiskolán, aztán főnököm rektorként sokat dolgoztunk együtt, és Kálmán mindig úgy gondolta, hogy a tudományos utánpótlás nevelése, támogatása az rendkívül fontos dolog. Én magam is megtapasztaltam ezt, tehát nem csak a levegőbe beszélek. Nem volt olyan, hogyha fordultam hozzá bármilyen őrült kérdéssel, fiatal, tapasztalatlan, keveset tudó tudós jelöltként, akkor ne próbált volna megválaszolni. Ha ő maga nem is tudott válaszolni arra a kérdésre, amit neki szegeztem, akkor mindig tudott olyan szakirodalmi tételt, olyan szerzőt, olyan könyvet, kiadványt ajánlani, amely révén választ kaphattam a feltett kérdésre. Itt tehát meggyőződésem az, hogy a Sós Kálmán ösztöndíjprogram névadójaként ő mindenképpen megérdemelte azt, hogy nevét így is megörökítsük, és elnézve azokat a fiatalokat, akik ma itt átvehetik ezt az ösztöndíjat, úgy látom, hogy ezek a fiatalok megfelelnek annak az értékrendnek, amelyet Sós Kálmán képviselt, és ezúton is szeretnék gratulálni mindannyiuknak az ösztöndíj elnyeréséhez. Ők alkotják a kárpátaljai magyar értelmiségi réteget, és ha azt akarjuk, hogy valaki itthon maradjon és itthon dolgozzon, azt el kell ismerni. Nem csak azokat kell elismerni, akik elmentek a világba, és esetleg valahol megmutatták magukat, bejött a karrier, de közben a hidat maguk mögött felégették, ami hazavezetne, amivel az itthoniakat segíteni, hanem azokat kell megbecsülni, akik itthon dolgoznak, teszik a dolgukat. A Géniusz Jótékonysági Alapítvány mindig törekszik arra, hogy minden módon, ahogy csak lehet, támogassa a kárpátaljai fiatal értelmiségi réteget, illetve azoknak az utánpótlását. A Géniusz Alapítvány 9. alkalommal hirdette meg a Sós Kálmán ösztöndíj programját. Valószínűleg mindenki tudja, ki volt Sós Kálmán, hiszen amit ő az asztalra tett, azt csak példaként követni lehet. Mi igyekszünk a kisebb csoportoknak és a kisebb korosztálynak is olyan példákat állítani, akiket érdemes követni, akikre érdemes felnézni, nos hát Sós Kálmán egy ilyen ember volt. Tehát az ő tiszteletére neveztük el ezt az ösztöndíj programot, aminek három komponense van. Egyrészt van egy vándoregyetem, van egy jegyzett támogatási része, és van egy úgynevezett szakdolgozat diplomamunkák támogatási rész. Idén 56 pályázat érkezett be erre a programra. Az október 6-án ülésező tehetséggondozó, felsőoktatási tehetséggondozó tanács, amit a Géniusz Jótékonysági Alapítvány működtet, 53 pályázatot támogat ösztöndíjban. Ez azt jelenti, hogy 2,3 millió forint, nettó 1,7 millió forintnak megfelelő grivnya került kiosztásra a három kategóriában. 2500 grivnyát kaptak a Vándor Egyetemen előadók, kollégák, professzorok, doktori címmel rendelkezők, akkor, akik három helyszínen tartották meg kutatási témájukhoz kapcsolódó előadásaikat. 7 pályázatból 5-öt támogatott a tanács. A Vándor Egyetem, tehát ez a blokk, aztán volt a szakdolgozat, diplomadolgozat támogatása, oda 40 pályázat érkezett be, 39-et támogatott a tanács. Ez azt jelenti, hogy 2100 grivnya összegnyi ösztöndíjat kaptak fejenként a fiatalok, akik olyan szakdolgozatot vagy diplomamunkát írtak, amelyiknek kárpátaljai vonatkozása van, és mind a tutoruk, aki végig kísérte a szakdolgozat diplomamunka írását, mind egy opponens azt arra méltónak javasolta, hogy ösztöndíjban részesüljön. És a harmadik, ez egy jegyzett támogatás, 9 pályázat érkezett be. A jegyzeteket opponenseknek adtuk ki, 2 hét oponálás után valamennyi jegyzetet támogattak az oponensek, ezért ők 5000 grivnyának megfelelő összeget kaptak a mai napon, tehát összességében 53 ösztöndíjat osztottunk ki. A karantén szabályoknak megfelelően az betartva, kis csoportokba előírásokat betartva. Köszönjük szépen a magyar kormánynak a támogatást, hiszen a Bethlen Gábor alap közbenjárásával a magyar kormány támogatja 9. éve a program megvalósulását, és köszönjük szépen a kutatóknak, fiataloknak, tanároknak a benyújtott munkát, a benyújtott dolgozatokat és munkát ebben a programban, és várhatólag ismételten kiíródik a program májusban, hiszen körülbelül egy fél év van adva mindig az új jelentkezésre, májustól szeptemberig lehet jelentkezni, és akkor a
szeptemberi tanácsülésen kerülnek eldöntésre, maximum az októberi tanácsülésen, hogy kik a jogosultak erre a programra. Köszönjük szépen, további sok sikert kívánunk!